Sziasztok, ez itt a Tanki Online-nál, és kezdjük el. A legfőbb itt vannak ezek a kis ilyenek. Ez itt a mindenki ellen, ez itt két csapat, és az van egymás ellen, meg kell ölni egymást. Ez zászlós, ez pedig ilyen pontgyűjtős. A pontgyűjtőset már is megmutatom. Ott rá kell menni, hogy play, addig megmutatom, hogy itt van ez itt fönt, hogy buy friends battles garage. Na, a buy, ott lehet venni ilyen pénzt, vagy hogy mondjam, zsozsót lehet ott venni. A tabban lehet ezt csinálni, amit most én csinálok. Aztán ha nyomsz egy entert, akkor ott van, kijött ott alul, hogy to team, és akkor tudsz írni, hogy bármit írhatsz, hogy hello, mondjuk ezt. Írtad, és akkor kirakja azonnal is, ezen a szerven, aki fent van, az látja. Na, kérem szépen, itt vannak még ezek. Ez itt az, ami ha lemegy, itt ez a piros csík, az az élet, a sárga az, hogy menj, hogy tudsz lőni vele. Na, akkor ez itt a pajzs, amit a 2-es gombbal, ez a erősebb lövés, a 3-as gombbal, ez itt a gyorsaság, 4-es gomb. És itt van a ilyen bombaletétel, az meg 5-ös gomb szerintem. Csak most nincs, mivel nincs nagyon mit. 5-ös, de nem engedi. 4-es, azt be tudtam rakni. Mert én nem tudom ezeket nagyon használni, felvenni, mert ilyen gagyi a laptop. Na mindegy, itt itt mutatja, hogy hány pontotok van. Itt mutatja, várjál, próbálok rá közelíteni. Jó, ez meg nagyon közel lett. Na, ott van, hogy hány pont. Ott, hogy mennyit szereztetek, és mennyi idő van hátra. És itt van, hogy milyen pálya van ott az A betűke. És az ott pedig, ott azokat már elmondtam, hogy mik. Na, itt ha megnyomjátok a P betűt, akkor kijön ez, hogy ennyi időt tud várni. Na. Ja, igen, és akkor, az mi volt? Lőttek. Olyan lőtt, akinek nem szíve. Na, hát ez elég durva lövés volt, na mindegy, kimegyek, mert hogy meg tudjam a többi dolgot is mutatni. Na ez jó. Itt van ez most zöld. Na, hogy már elmondtam, hogy ott fölül vannak, hogy buy, friends, battle és a garage. A barátok, ez itt ilyen háborús hely, vagy hogy nem tudom, hogy mondjam el. És itt a garage pedig a garázs. Magyarra lefordítva persze. És akkor itt van, hogy create, és itt tudsz kreátolni. Most nem mutatom meg, mert rövid az időm. Tudom, anyám. De hogy csinálom? Akkor nézzük meg ezt a zászlósat. Ja igen, itt ezek a kis 4 bizé, arra rá lehet menni, és akkor kirak neked. Kirakja azokat, amik vannak ebből a fajtából. Ez a zászlós, amikor zászlót kell egymástól elvinni, vagyis hát úgy értve, hogy zászlót elvinni egymástól, hogy nem tudom, hát hogy van 2 csapat, és akkor azt kell, megpróbálom bemutatni valamennyire. 8-8 ezt imádom, amikor nagyon sokan vannak, jó, akikkel leszek, és akkor most megvárom, hogy betöltsön, aztán mutatom, hogy mivel mit kell addig közben. A nyilakkal van, azzal lehet menni, vagy a VASD-vel lehet menni, a Space-szel lehet lőni, és a XC-vel pedig forgatni a tankfejt.
De hát ennyi lenne, csak megmutatom még ezt az utolsó dolgot, aztán ennyi lesz a videóm első részének vége lesz. Majd megmutatom, hogy lehet kreálni is, ha valakit érdekel, gondolom. Nem sokára fel fogom azt is tenni, nem hosszú idő, talán még ma. Csak nem enged valamiért be. Lehet, hogy ki fog... Nem, mégsem dob ki. Ez mi? Invékjó Ferenc. Jó van. Na. Így, és akkor ez mutatom, hogy milyen. Ez is ott van az aljában, azt, hogy azok a kis zászlók vannak ott. Na. Akkor ott egy kék, azok a barátaim, elvileg. Na, fogadjunk, hogy nem tudom felvenni. Tudtam én, akkor inkább benyomok egy olyat. 3-as gomb. Jó benyomva. Hát gondolom azért, mert sok van, aztán nem engedi. Na kérem, ott van egy ember, vagyis tankos, mindjárt mutatom, ki vigyáz a zászlónkra. Na én most megyek háborúzni, csak így nehéz lesz. Oh. És akkor mutatom, még van egy olyan, hogy itt a vonal, az a zöld vonal, én 4-es szintű vagyok, azt hiszem, és itt mutatja meg, hogy mennyi pont XP-d van elmondva. Na hát, kb. Ennyi lenne a videóm, de szívességből nektek egy kicsit bemutatom, hogy milyen. Egy kicsit kétbalkezes vagyok ebbe a játékba, de semmi baj, remélhetőleg nem feledkeztem meg semmiről. Elvileg nem. Na, ott van a piros zászló, amit el lehet venni, csak már elvitték. Zsír, nem hinném, hogy nagyon látnátok. Kétbalkezes vagyok valamiért. Jaj, vége a meccsnek. Jó, ennyi lett. Köszönöm szépen. Na. P, és akkor vége. Köszönöm szépen.